Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Jöjj el élő vízforrás, jöjj a szívünk téged vár. Jöjj ki fényt adsz lelkünknek, jöjj úgy várunk rá. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Jöjj, igazság forrása, jöjj, imádunk mindnyájon. Jöjj, reményünk élesztve, jöjj, kegyelmeddel. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Jöjj a népet gyűjtsd egybe, jöjj az alvót ébreszt fel. Jöjj a bűntől tisztíts meg, bátoríts minket. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj, árad szél. Szentlélek jöjj, lobogó láng, Szentlélek jöjj, a világ vár. Szentlélek jöjj, viharos szél, jöjj. Mai imánk vezérfonalát Ézsaiás próféta biztatása adja, melyel a fogságban élő népét emlékezteti Isten hatalmas tetteire. Elképzelhető-e még egyszer öröm ott, ahol most sírás van? Élet ott, ahol most gyász és halál uralkodik. Ha meg tudod fordulni a helyzet, életből, bőségből, elégedettségből, szomorúságba, gyászba, meg tud-e fordulni újra? Ami elromlott, ami összetört, ami elveszett, helyreállhat-e ismét? Ez a kérdés, amit Ézsaiás hallgatóinak Babilonban meg kell válaszolniuk. Hiszik-e, hihetik-e az örömhírt? Lesz-e megújulás? Lesz-e új élet? Tud-e, kész-e az Úr újat kezdeni egyházunkban és városunkban? Amikor Betlehemben felkelt a te napod, az élet újra eljött a világba, és tovább folytatódott. Ahogyan az őrszülőkön keresztül folytatódott a biológiai élet, most a te lelked által. Így kezdted el újjáteremteni a világot.
Ebben a teremtő folyamatban kulcsolom össze a kezem benned, Szent Háromság Isten. Köszönöm neked az embereket, akik nekem adták a te életedet. Örülök azoknak, akikre reménnyel tekinthetek. Az újjáteremtés csodája folytatódik, még az én imádságomban is. Hallgassatok rám, akik igazságra törekedtek, és az Urat keresitek. Tekintsetek a kősziklára, melyből kivágattatok, és a kút üregére, melyből kiásadtatok. Tekintsetek atyátokra, Ábrahámra, és Sárára, aki szült benneteket. Csak egy maga volt, amikor elhívtam, de megáldottam, és megszaporítottam. Bizony, megvigasztalja Siont az Úr. Minden romot megvigasztal benne. Olyanná teszi pusztaságát, mint az Éden. Kopár földjét, mint az Úr kertje. Boldog örvendezés hangzik majd benne. Magasztalás és hangos zsoltárének. Uram! Szeretnélek tisztán és érthetően hallani téged. Kérlek, hogy tégy készé engem, hogy be tudjam fogadni üzenetedet. Hogy ne az elvárásaim, elgondolásaim által alkotott keretben értselek téged csupán, hanem hadd értselek úgy, ahogy valóban ki akarod jelenteni magadat. Köszönöm, hogy emlékeztetsz a kezdetekre, a múltra, amikor láthattuk, átélhettük a te szabadításodat. Köszönöm, hogy megtartottad ígéretedet, és Ábrahám által áldást nyert a föld minden nemzetsége. Köszönöm, hogy az emberi lehetetlen számodra mégis lehetséges volt. Add, Uram, hogy hadd lássam a halál, a gyász, a csüggedés, a reménytelenség helyett az Éden képeit. Hadd lássak a hit szemével. Ahogyan cselekedtél a múltban, úgy cselekszel ma is. Jöjj el, teremtő és megújító lélek! Figyeljetek rám, ti népek! Hallgassatok rám, ti nemzetek! Mert tanítás származik tőlem, és törvényemet a népek világosságává teszem hamarosan. Közel van igazságom, jön már szabadításom, és karommal népeket ítélek. Bennem reménykednek a szigetek, szabadulásukat az én karomtól várják. Emeljétek szemeteket az égre, tekintsetek le a földre, mert az ég szétfoszlik, mint a füst, és a föld szétmállik, mint a ruha, lakói pedig úgy elhullnak, mint a legyek. Figyelek rád, Uram! Te vagy az élet alapja, kiinduló pontja és forrása. Dicsőítelek, mert a te igazságod, igéd és szabadításod meg tudja újítani a népeket. Te vagy a történelem ura, kezedben van a hatalom mindenek felett. A te uralmad annyira szilárd, biztos és valóságos, hogy ahhoz képest a föld, amelyen járok, olyan mulandó, mint a ruha, amit moly emészt. A felettem kifeszülő ég, amelyre bármikor feltekinthetek, olyan bizonytalan, mint a füst, amely pillanatok alatt eloszlik. Jöjj el, teremtő és megújító lélek, kezdj újat városunkban! Thank you.
Te úgy is megajándékozol minket élteddel, hogy gyermekek lehetünk áldására szüleinknek, és szülők lehetünk áldására gyermekeinknek. A te életed megmarad, nemzedékről nemzedékre. Kezed szilárdan tart minket, ahogyan őseinket is megtartotta, és ahogyan gyermekeinket is tartja, és meg fogja tartani. Te hűséges vagy, és az is maradsz. Te vagy, és maradsz, ami életünk. Hallgassatok rám, akik ismeritek az igazságot, népem, mely szívébe zárt a tanításomat. Ne féljetek az emberek gyalázkodásától, szitkozódásuktól, meg ne rettenjetek. Mert úgy járnak, mint a ruha, melyet megrág a moly, mint a gyapjú, melyet megrág a féreg. De az én igazságom örökre megmarad, és szabadításom nemzedékről nemzedékre. Atyám, olyan jó belegondolni a te hatalmad nagyságába, korlátlanságába. Mégis megvallom, hogy sokszor hitetlen és bizalmatlan vagyok feléd. Mert csak a láthatóra nézek, és azokra az emberekre figyelek, akik kételkednek benned. Uram, az én szívemben is kételkedés, reménytelenség van, a világunkra, országunkra, egyházunkra, gyülekezetünkre gondolok. Kérlek, segíts hitetlenségemen. Adj hitet, hogy a szívemben élő legyen az örömhír. Hadd higgyem el, hogy te kész és képes vagy újat tenni bennem. A környezetemben, a gyülekezetemben, az egyházunkban és a városunkban. Rejtsd el olyan mélyen bennem a te szeretetedet, országunk, gyülekezetünk iránt, hogy azt semmi ne ingathassa meg én bennem. Kérlek, hadd lehessek olyan eszköz a kezedben, ami által az emberek a te szeretetedet élhetik át. Jöjj el, teremtő és megújító lélek! Kezdj újat! Ébredj, ébredj, szedd össze erődet, ó Úrnak karja.
Ébredj, mint hajdanában az őségi nemzedékek idején. Te szárítottad ki a tengert, a nagy mélység vizeit. Te készítettél utat a tenger fenekén, hogy átkelhessenek rajta a megváltottak. Így fognak visszatérni azok, akiket az Úr kiváltott, és újjongva vonulnak a Sionra. Öröm koszorúzza fejüket örökre. Boldog örömben lesz részük. A gyötrelmes sóhajtozás pedig elmúlik. Egyéni imádságban gondold át, mikor könyörögtél, úgy igazán szívből, elszántan, buzgón az Úrhoz. Emlékezz vissza, mit kértél. Emlékezz vissza, milyen érzés járt át akkor. Gondold át, vajon tudsz ezzel a tűzzel és elszántsággal imádkozni városunkért, egyházunkért, országunkért is? Kérd Istent, hogy gyújtsa fel szívedben a tüzet ezért az ügyért is. Uram, szeretném én is szívből kiáltani neked, hogy ébredj és cselekedj. Hadd lehessen tűz és hit a szívemben. Uram, cselekedj úgy, mint a teremtés és az Egyiptomból való szabadulás idején. Amikor hatalmasan láthattuk, hogy te újat cselekszel,
a semmiből teremtesz, és az elnyomásból kiemelsz. Uram, tudom, mit tettél a múltban, hogy mire vagy képes a mában. És most azért kiáltok, könyörgök, hogy szállj le, látogass meg bennünket. Láthatóan és hathatósan végezd el szabadító munkádat városunkban, országunkban. Jöjj el, teremtő és megújító lélek, kezdj újat!